Vigyázz, kész, fűz címmel szerveződött idén a 13. Európai méhnyakrák megelőzési hét salgótarjáni nagyrendezvénye január 22-én. A Balassi Bálint megyei könyvtárban több helyszínen párhuzamosan zajlottak az események. A szervező Magyar Rákellenes Liga salgótarjáni alapszervezete, a Májva Virág Alapítvány és a Májva Virág Pont célul tűzte ki, hogy minél szélesebb kört megszólítson ez alkalommal. A felnőttek mellett közép- és általános iskolás diákok is nagy létszámban részt vettek az eseményen. Felajánlottak nekem egy Wertheim műtétet, egy radikális Wertheim műtétet, amit hát nem volt más választásom, mint azt választani, ha életbe akarok maradni, mert már nem rák megelőző állapotom volt, hanem elég előre haladott. És mikor megtörtént ez a Wertheim műtét, hát igen, itt elég nehéz időszak következett az életemben, mind testileg, mind lelkileg. Ez a műtét egy elég komoly műtét, mert kiveszik a méhet, a kismedencei nyirokcsomókat, csonkolják a hüvelyt. Nagyon megváltozik egy nőnek mind a testi, mind a lelki dolgai, amit nagyon nehéz feldolgozni. Az épület felső szintjén elsősorban a felnőtteket érintő naprakész és hiteles információk hangzottak el szakemberek tolmácsolásában. Ez a méhnyakrák is egy olyan dolog, hogy már nem lenne szabad erről most itt beszélnünk, amikor ennyi idővel a vakcina felfedezése után vagyunk. A földszinten hasonló témák kerültek szóba, könnyedebb formában, a fiatalok megszólításával. Jelenleg évente 500 nő hal meg méhnyakrákban. A szűrésre és a védőoltásra való hajlam pedig messze elmarad a nyugat-európai országoktól. Itt továbbra is nagyon fontos a prevenció népszerűsítése. Valahogy nem tudatosult, hogy itt tulajdonképpen egy vírus által okozott fertőző betegségről van szó, hogy ez mind a két nemet érinti, és minden korosztályt érint. Tehát ez a nagy vírus család, ez a 130 tagú, amiből körülbelül 15 magas kockázatú vírustörzs van, ez még egyéb más jóindulatú és rosszindulatú betegségeket is okozhat ennek a fertőzése, de ebből most mi egyet emelünk ki, azt az egyetlen rosszindulatú betegséget, amely ellen ma már van megelőzési lehetőség, méghozzá két lábon áll a védekezés. Az egyik az, hogy van védőoltás a humán papilloma vírus ellen, amely az esetek szinte 100%-ában felelősségre vonható a betegség kialakulásáért. Van nagyon jól működő szűrés, és a kettő együtt biztosíthatja azt, hogy senkinek nem volna szabad, egyetlen nőnek sem volna szabad meghalnia ma ebben a betegségben. Örülök, hogy sok fiatal fiú is, férfi is van a teremben, tehát azért tudjátok, hogy nekünk is van ebbe szerepünk, mert magát azt a vírust, ami a hölgyeket megfertőzheti, az annak mi is hordozói lehetünk, ezért fontos az, hogy mi is odafigyeljünk erre, és én, ha jól tudom, de majd itt meg fognak erősíteni, kormányunk lépéseket tesz az esetben is, hogy a férfiak is be legyenek oltva HVP vírus ellen. Tehát egyrészt a férfiaknak talán egy kicsit jobb hír, hogy mi annyira nem vagyunk veszélyeztetve, de viszont ott van a felelősségünk. A férfiak felelősségére hívta fel a figyelmet a város vezetője, hozzátéve. Fontos, hogy minél több egészséges fiatal éljen a városban, az ő közreműködésükkel lehet csak a települést újraépíteni. Igazán az egészségtudatos és a felelősségteljes gondolkodásnak és cselekvésnek van helye, és tulajdonképpen rajtunk múlik, hogy ezt a betegséget elkapjuk vagy nem, illetve hogy ebből gyógyulunk-e. A szűrés annyira jó az idejében való felfedezésre, hogy már a nulladik stádiumú, tehát már a rák megelőző állapotot is fel tudják fedezni, és ki sem alakul a betegség. Tehát teljes lehet a gyógyulás. A program során az ismeretterjesztő beszélgetéseken túl a mozgás fontosságára, mint a prevenció egyik legjobb eszközére is felhívták a figyelmet, nem hétköznapi módon.
Hazánkban 120 település kapcsolódott idén a kezdeményezéshez, Salgó-Tarján az elsők között volt a sorban. A megyeszékhely a tekintetben is az elsők között szerepelt, hogy tavaly májva virágpontot nyitott a kórházban. A Májva Virágpont segítségével könnyebben elérik és támogathatják az érintetteket, másrésztről tovább erősíthetik a prevenció népszerűsítését.